Nem kell a győzelmet megmagyarázni, én azt gondolom, úgyhogy gratulálok Friciéknek, tényleg ezt megérdemelten letudták, okosan lehozták, szoros csatában végig kiegyensúlyozottan tudtak menni, nyomás alatt jól tudtak teljesíteni, úgyhogy azt gondolom, hogy megérdemelték ezt a győzelmet. Voltak nekik szerintem egy-két ilyen pici elgumizások is, ugye az elején voltak azok a pop-off szelep problémák, ugye, amiről nem szabad megfeledkezni, hogy az azért, vagy 30-szor kinyitott nekik, azért az mindenki gyorsításnál az nagyon nagy hátrány. Meg a teszt hiány, ugye, hogy látszott, hogy a vége felé már talán tudtak gyorsulni egy picit, hogy úgymond a verseny eleje az ilyen teszt volt számukra. Viszont így az összképet nézve én nagyjából ezt vártam, hogy azért Griazin ott lesz az elejébe. Azt ha mondom célba ér, akkor biztos, hogy 3-ba lesz. És ha nem lesz neki különösebb nagy hibája, de a időkülönbségekben még a várakozásaimat is felülmúlt. Én azt hittem, hogy szorosabb verseny lesz.